Na, szóval most láthatják a régi kínai parasztembert és nejét. A nevük Fosó és Takony. Most láthatják a paraszt népszokás főnökét. Neve Mostani Fasz. Most láthatják az elbambult hülye gyereket, aki épp a WC-re vár, nézve egy csaj. Székely Bertalan, a Fos király. Ez egy zsidó, egy kurva nagy faszol a szájába. Ez itt Benjamin Franklin. Igen, ez itt Benjamin Franklin. Ez pedig itt Juhász Katalin. Ez itt Mélyne Sándor. Ez itt meg a kalimpáló fasz. Köszönjük szépen, sziasztok!